ássuk bele magunkat a játékba, a Hogwarts rejtelmeibe. Bízzunk benne, hogy Ferike a mai nap nagyon sok sötét varázslatot fog megtanulni. Köztük az Avada Kedavrát, ami elvileg mindenkit megöl a francba, úgy ahogy van. Múltkor mi már megtanultuk a Cruciót, az elég durva, az nagyon durva, előre. Úgyhogy az így azért eléggé tekintélyparancsoló. Maradjunk annyiban. Na, itt vagyunk, gyerekek, mi van? Repülünk. Itt hagytuk abba múltkor, vagy én jöttem el ide múltkor? Ugye, amikor tesztelgettem? Igen, tesztelgettem, néztem, hogy mennyire sokat változott a játék, ha egyáltalán változott ez. Amit, hát most majd meglátjuk így élesbe. Hamar kinyomtam, mert ezen a játékon nagyon nehéz kiigazodni, basszus. Hogy most itt tulajdonképpen mi is van? Egy picikét még összekeszedjem magam, úgy érzem, mert nagyon nagy rohanásban voltam. És picikét még észhez kell térdem. Gyerünk, kérem szépen. Pont tegnap fejezted be a sztorit? Atya úristen. És hogyan vitted végig? Tehát, hogy csak a fősztorit nyomtad, vagy azért mentél mindenfele, meg hogy mennyi idő volt ez neked körülbelül, Proxy? Egyébként ezt bevezették, tehát valamelyik patch jött be, hogy konkrétan a leveleimet felolvassa. Tudjátok, mennyi levelünk van? Kurva sok. Kurva sok. És az összeset most fel fogja olvasni elvileg. Úgyhogy minden nagyon szuper, mindenki nagyon örüljön. Én is örülök. Kérem szépen, hova kell mennünk? Aha! A felfedezés árnyékában. Sebastian küldött nekem egy bagot, amiben azt írta, hogy talált valami érdekeset a könyvben a Scriptoriumból, és azt szeretné, ha az Undercroftban beszélnénk meg. Az egy nagyszerű hely. Az egy nagyszerű hely. Hát, júj. Oké. Lehet, hogy most megtanulunk megint valami sötét varázslatot Sebastian jó voltából? Benne van, mert mindig Sebastiantól tanultuk meg eddig a... Jó napot kívánok! Sziasztok! Puszillak Balám! Örömmel látom, hogy csak 19 perc telett el, és már is érdemi tartalom látható. Semmi süketelés, melléduma, kötőszöveg, önimádó felsztárolás. Maximális bombaformát kívánok, Balám, kisebb, mint 3. Jöhet, nagyon nagy tisztelettel. Jó napot kívánok neked. Hát ha az önfelsztárolás, amit én csináltam, akkor ez mi? Ha nem sértelek meg vele. Hihetetlen. Komolyan mondom. Örülök, hogy itt vagy, Ed. Köszi a szurkolást. Egyébként mondanám azt nagyon szívesen, hogy már vártam, hogy belém rúgjál. De az a helyzet, hogy az imént Róka már megtette. Úgyhogy jól vagyok. Minden jó. Na, nézzük a küldetést, és remélhetőleg ezek a levelek most már befejezik itt a rizsát, mert tényleg nagyon sok levelünk van. És nagyon remélem, hogy ez most így alább hagy. Hát erre nagyon kíváncsi leszek. Remélem valami kurva jó. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. Aha! Okos volt ez az ember.
Azt tettük, amit kellett. Ez volt az egyetlen lehetőség. Mi más? And I'm glad we did it. Because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. Hát igen, ő eléggé gyenge érzelmileg. Ominis nem kell belekeverni. Szerintem fölösleges. Ez egy mint egy hisztis picsa. I see no reason to involve Ominous. I'm glad you agree. When I know more, I shall send her now. Ja. I've been studying Salazar Slytherin's... I'll decide what's for my own good. Ominous. Aha, értelek, Roxy. We were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. Mi? Hogy került I'd ide never Ominis? swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. Mindig eddig Sebastian mellett álltam. Egy nagyon jó felsrác, tehát ez... I am not letting this go. Ez mi volt? Szétrúgta a ládát? Vagyis hordót? Jaj. Na, Ominiske. Ominous, Sebastian meant well. I know what I heard. You knew I wouldn't agree with this. Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. Mi történt a szüleivel? I knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Spent nearly every waking moment in the cellar library. Noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. Így van, hát ez abszolút reményt ad Sebastiannak. Ennyi. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. I hope Sebastian pursues this no further, but if you think he might, please let me know. It would mean a lot. Rebellion. És akkor most így mi a küldetés? Jó napot kívánok! El innen? Oké. Menjünk akkor. Hello. Rossz a hang. Hát az én hangom vagy a játéknak a hangja. A kurva anyjába. Oké, megoldjuk. Tényleg? A játéké rossz. Ha? Most esetleg van valami javulás? Most egyelőre jó. Párbeszédnél kiderül. Továbbra is serceg. Azt a mindenségét, mi a fene?
Mi a fene? Már jó akkor? Ha jó, akkor jó. Biztos? Már jó. Oké, hát jó. Akkor Dave, le vagy szavazva. Egy F5-öt javasolnék. Jó lett. Oké, köszönöm. Hát ez sajnos előfordul. Köszönöm. Ellenség, nagyon szépen köszönöm neked a 4. hónapot. Bazi nagy tapsolat kívánok neked, és köszönöm szépen. Köszi szépen. Na, hol is tartottunk, gyerekek? Nézzük csak meg, mi van itt most. De nem térkép, küldetés. Hova kell mennünk? Lodgok megkért, hogy találkozzunk a Roxfordtól délre lévő Goblin bányában, és megkért, hogy hozzak magammal valakit, aki beszél Gobled-bukul. Oké, megyünk akkor oda. Rendben van. Egyik lábam itt, másik ott. Térkép. Ide föl kell jönni. Ez most hogy? A csillagászati toronyba? Ja, lehet, hogy ott kell beszélnünk egy emberrel. Aha. Ja, a goblin nyelven, persze. Ja. Világos, amúgy csak kicsit játszottam az eszem. Hello! És pont őt fogjuk beavatni! Saying that you speak gobbledygook. I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. Ez a baj. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. Istenem. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. You said you know gobbledygook, but how well? I've been reading it for as long as I've been reading English. My parents have an extensive library. Once I grew bored with the classics, I devoured goblin writings. I'd tell you some titles, but you wouldn't understand them. Should we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Ajjajjajjajjajjajjaj. Itt nagy tételbe vennék fogadni. Arra, hogy ez a fickó engem átver. Hát, hogy lényegében ő nem is tud ezen a nyelven beszélni. Jó van, ide akkor gyorsan elhoppolálunk. Akkor megyünk a küldetés helyszínére. Megyünk Lodgokhoz. Lodgok? Wonder who lives here. Na gyerünk. Hasítsunk, apukám, hasítsunk. Abandoned long ago, no doubt. Alá kap a szoknyánk alá a szél. Jaj, de jó. Jaj, de jó. Engem a Nati rak a sírba. Could it be? Te. Hello! Tata! Megjöttem. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. Persze, igen. Most lehet, hogy túl gondolom, de ez a fickó lehet, hogy felültet bennünket.
Na itt ez a hülye. Hát ahogy igen, erre számíthattál volna! You said this would repair the chasm between the two of you. How did you not expect him to react this way? I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Ez a tűzzel játszik, ez több vasat tart a tűzbe ez a fickó. Mivel fogadunk? De bár az a helyzet, hogy ebben a játékban nagyon sok mindent túl gondolok. Why does Ranrock care so much about these repositories? Úgyhogy ez egy erős elmélet csak. Meg lehet, hogy az üldözési mániám is így mondatja ezt velem. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Cock. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ? Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen. Either by the eye above the enchanted door, or a loitering loyalist. A külső megtévesztheti egyébként a fickónak. Tehát ronthat a megítélése, lehet, hogy a külső befolyásol engem amúgy. Azért nem túl bizalomgerjesztő fickó, nem? Tehát úgy néz ki, mint egy igazi ördögfióka. Amit and I can do this. I will await your return. Jézus, Atya úristen, ebből mi lesz így? I shall see you soon. Atya úrék. Hogy itt nem lehet repülni most, jó? Revelio. Na gyere, Amit. Baszki. Hát ez halál. Várjál. Ha már itt vagyunk, akkor ezt csináljuk már meg, nem? Amit. Így bizony. Így bizony. De várjál, Amit, itt mit kell csinálnom most? Várjál, jó van? Várjál, öreg, várjál. Aha. Jó. Aha. Jó. Nem tudom. Hát nem tudom. Hát azt a golyót biztos, hogy nem ide kell hozni. 1 milliárd % sajnos. Bánya szeme, ez is megvan. Nagyon jó, hát ha kell még ide jönnünk a jövőben. Bombarda. Vannak itt elrejtve dolgok. Revelio. Már furcsa, hogy ez a hihetetlenül jó Revelio nem veszi észre. Bombarda. Ez nem elég hozzá. Ó. Revelio. Annak neki kell menni, értem.
Dave. Hát... Ja. Jogos. Na jó, akkor tudjátok mit? Csak az a helyzet, hogy mindennek ugye megvan a jelentősége, hogy mit miért kell csinálni, és szerettem volna most gyorsan megcsinálni ezt a küldetést, de hát ez nem lesz akkor így megcsinálva most. Ez le van tojva nagy évbe. Ja, maradjunk annyiban, így van, így van, így van. Ez az. Pótkő, az mindig jól jön. Mi ez az ajtó, te? Ja, hogy ezt még ki kell nyitnunk? Ott egy szem! Az egy szem? Oké. Amit? Gyere ide, apukám, gyere. Van egy trükköm, figyelj ide, amit. Maradj itt. Mindjárt jövök. Jó, hogy te is tudsz ilyet? Ja. De hogyha már ebbe a világba tudták ezt a trükköt, akkor régebben a Harry Potterbe miért köpenyt alkalmaztak ehelyett? Ura, nem? Bánya szeme. Na itt legalább lesz FPS-ünk. Úgyhogy itt mehet a 32K-s felbontás. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. De nekem beszélsz? Ne parázzál! Parajankó, gyere! Hát ezeket a horklumpokat fölvesszük azért, de szerintem többet már nem fogok felvenni, mert annyi van ebből, hogy Dunát lehetne vele rekeszteni. Nem a bombarda kell ide, hanem ő. Illetve inkább így. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Gyere, Amit! Megyünk, apukám. Kapaszkodj! Nehogy itt valami bajod legyen. Anyádnak mit mondok? Figyelj oda magadra. Ne aggódj! Figyelek helyetted is. Az ott meg mi? Aha! Okés. Hogy ez csak egy bónusz volt, nem? De nem lehet bemenni. Kaptunk szatyrokat. Na gyere, apukám! Kapaszkodj! Keep your wits about you, Amit. I'll get you through this mine. Hát ti? Szevasztok, fiú, dolgoztok? Jó van. Nagyon rég csatáztam. Hát ez olyan, mint a biciklizés, nem? Hát ez azért szarügy lehet, mikor rád vernek egy átkot, és akkor még hozzád vágnak egy puskaporos hordót. Ja. És hogyha... Hoppá. Being watched by a door. Aha! Ezek szerint így át lehet verni. A ládát nem lehetett, én úgy emlékszem. Ott el kellett menni előle teljesen, és akkor láthatatlanná változni. Ja, jó van. Szia, játszint. Ettőről benéztél. Hol vagy te? Mit csinálsz? Öngyízel? Jó, hát te tudod, apukám.
I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. I will get to the bottom of what they've been building down here. Nyugi, haver, nyugi. Inkább olvasgassál egy kicsikét, jó? Mi a szart építenek amúgy tényleg? Revelio. Fölfele vajon? Ja, menjünk fölfele, van ott valami. Még nagyon nem kell nekünk a loot. Most mi a szart kezdjek én ennyi mindenet, tehát tele vagyunk. Bőven. Fialada. That's the last loyalist. Unfortunate, really. Tavaly tele van az inventory a kutyafáján. Revelio. Semmi. Tehát felszerelés, ez a sima felszerelés, tehát ilyen ruhadarabokat fel lehet szedni, de más nem. Nyersanyagokat nem lehet. A gyerek is barátom, gyere. Ne aggódjál már ennyit. Honnan jöttünk? Ha, erre kell menni. Menjünk lefele. Mondjuk az egy jó láda. Az egy jó láda. Oda el kell menni. Revelio. De várj, itt voltunk. Most mi van? Erre tovább. Ja, erre tovább, oké. Ez még nem volt felfedezve. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? Gyerekek, itt azért lesz egy-két feladat, amit meg kell oldanunk a bányában. Atya világ, várjál! Itt ilyen sokan lesztek? Ja? Nem. Elnéztem. I've been fighting since before you were born. You can't stop us. How childish! Is he? Not quite. There you go. You think this is funny? Much too slow. Exploding me in that. Expelliarmus. I won't. Bombarda. Expelliarmus. Oh, hello! Ja, hát persze! Nyugodtan! Bombarda. Oh, this really is too much. Stay close. I've handled much worse. A kurva Another életbe. boiler. This place is more complex than I had expected. Még egy picikét bele kell jönni, de jó lesz ez. Amúgy ez a játék rosszabb, mint volt szerintem. Hát, olyanokat ugrál, tehát már ilyen lezárt területeken is, hogy úristen. Mamma mia. Hát ez horror. Revelio. Accio. Na most ezzel mit indítottam be? A vízesést? Szerintem igen. Revelio. Jön valami esetleg? Szia Balázs! Föl kéne menni.
Accio. Wingardium Leviosa. Hát ez meg hova vezet? Igen, akit nem nevezünk nevén megjelölte, igen. Kiváló megfogalmazás, köszönöm. Így van, a tudjuk ki. Tudjuk ki. Amúgy angolul ezt hogyan mondták filmbe valójában? Tudjuk kit. Hogyan? Tudjuk ki. Tudjuk ki. Revelio. Tudjuk ki. Ja, a köpeny teljesen elrejt. Aha. Ja, így már világos. Ó, gyereke. Bombarda. Micsoda? Micsoda? Akkor megyünk körbe, akkor. Nem probléma. Jaj, de jó. Mennyi nyersanyag. You know who? Revelio. Literálisan. Mióta tudsz te ilyen szavakat, Heki? Apukám. Ez igen. Nagyon nyomod a továbbképzés. Lenyűgöztél. Meg az anyádat! You're making this too easy. Ja, hogy itt pirossal, mikor ízik alattam a talaj. Aha! Akkor nagyon nagy gáz van. Oké, vetszem. I'm a goblin, not a toy! Bombarda. Let's get easily hydrated. Kill some alarms off of me. Expelliarmus. Bombarda. Expelliarmus. Revelli. That should be the last of them, I'll meet. Na. Akkor most valószínűsíthetően meg vagyunk. Revelio. Wingardium Leviosa. Hát jó. Akkor megyünk. Nyitjuk. Ez ennyi volt? Confringo. Revelio. Aha, szerintem most kell visszamenni. Accio. Oda néz. A lift! A lift. Revelio. Ja, ott bent van egy láda, várjál. Várjál, azért be kell menni. Meg hát papír! Baszki, This is not good. They're building enormous drills.
bigger than this mine could contain. Gyerekek, hát ilyennel csinálták a 4-es metrót, bazd meg. Beszarás! Nem? Ilyennel! Nagyon jó. Mik vannak? Lehet, hogy ők csinálták. Köszi, Balázs. I need a moment to catch my breath. Köszi. This was more than I bargained Szia, for. Vivian, köszönöm. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Revelio. Mi van ott fönn? Ez a kép. Ó, gyerekek. Hello, Hamura. Hát mi vagyunk a lopó szimulátornak a okleveles zsenie. Tehát egy 2-es szintű zár, 3-as dobjál be. Amúgy miért nem 3-as zárakat dobál be? Most komolyan kérdezem. Miért nem? Miért nem? 3-as szintű zárra még egyszer nem találkoztam. Pedig direkt azért farmoltam ki a 3-as szintű zárat, mert mondom, biztos kurva élet, ez kelleni fog. Lehet, hogy kelleni fog, de én nem most így egyből. Pedig az mekkora lenne. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight. Revelio. Ja, már kifele jövünk amúgy. Vissza a Roxford völgybe. Can we please talk about what just happened? That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lord. Ennek az Amitnak mi értelme volt? Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Aha, igen, biztonságban. Without further ado, kíváncsi leszek én arra, haver. Jó, majd meglátjuk. Majd meglátjuk. Meglátjuk. Na öreg. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. Ezek át akarnak menni a tiltott terület, illetve a lezárt területre. Mibe fogadunk? Fölrobbantják a hegyet. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. Ah. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own.
we parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lord Gok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Hát lehet, hogy ez a törpe amúgy normális. Csak én jó szokásomhoz hülyen úgy gondoltam. Ez ugye a fejlesztők úgy gondolták, hogy beraknak egy ilyen hihetetlenül riasztó, kinézetet, külsejű kis koboldot, aki amúgy meg tényleg Antal. Ez egy hülye! Jaj, dehogy is, csak érzései vannak szegény embernek. Van neki nagyon sok baja. Antal. Ez egy hülye. Igen is. Jó van, Antal, téged is meg lehet érteni, igaz, mondjuk. Igaz, igaz. Én egy húron pendültem veled nagyon sokáig, mondjuk. Here's a pleasant surprise. De nincsen májva cukor a kurva. Revelio. A kutyafáját. Akkor repülünk tovább. Hurrá! Mehetünk tovább. Amúgy baromian érdekelne, hogy itt... Opa. Itt mégis mi a csodát lehet csinálni? Tehát, hogy ezt a Merlines bizbasszit hogy lehet megoldani? Ez egy érdekes feladvány amúgy. Baromian. Mert nincs itt amúgy semmi a közelében. Tehát itt van egy gödör? Aha. Hát igazából mondjuk ezt meg lehetne oldani, na. Oldjuk meg! Oldjuk meg. Tudjátok mit? Oldjuk meg. De belegurítjuk mindjárt ezt a start. Várjál, Wingardium. Most kezd. Ennyitől megindulsz? Ja nem. Wingardium Leviosa. Ó, hogy ezt így lehet vinni. Micsoda? Egy ilyen nagy tömeggel rendelkező golyót? Ja jó, hát ezt nem gondoltam volna. Ügyes voltál, Heki, ja, szép volt. Komolyan mondom, megleptél. Mi a hamutartó? Itt mit lehet csinálni? Fázni. Na fázni azt lehet. Fázni! Dehogy is. Nem. Itt senki se fázik. És? Aha! Ez volt az! Ez volt az! Ezt aktiváltuk! Oké. Kurva életbe. Istenem. Na gyerünk tovább. Hát kicsikét seprűzzünk szerintem. Teleportáljunk? Á nem, kicsit úgy röpködjünk. Aki dolgozik, az nem fázik. Ez már volt egyszer. Micsoda? Magyar. Ez már volt egyszer. Mi a bánat?
Ja, a havastály! Ja igen, hát igen, itt valóban elég hűvös van. Igaz. Micsoda? Nálunk fogpiszkálóval kapargatták, azért tartott vagy 40 évig a metró. Hát elég sokáig tartott, meg a felújítás is most 3-as vonalon legalábbis. Hát már 2 éve csinálják, vagy 1 éve biztos. Jó, a 2 az lehet, hogy sokna. Túlozzak már ennyire. Isten, ezek az akadások, gyerekek. Ezeket valahogy nem lehet megoldani. Mi? A 3-as metrón a felújítást? 2017 óta? Mi az anyjuk úristenét csinálnak azon? Hoppá! Közben álljál meg! Nézd oda! Új seprű kinézet? Ja, csak ugye most repülünk. Akkor majd mindjárt megnézzük. Le kell szállni. Kényszer leszállást kell végrehajtani valahol majd. Lassú munkához idő kell. Hogy döbbenet. Ezt nem tudom, hogy nem tudom elképzelni. Mire gondol Cynthia? Ja nem lesz jobb. Nem, szinte nem, sajnos nem. Ez nem az a játék. Igen. De cserébe a legkifinomultabb orosz szaktudás garantálja, hogy az is marad. Igen. Mi? Oda le kell menni? Az hogy? De várjál! Azt beszéltük, hogy megnézzük az új seprűt. Hogy ez most akkor... Ja, fel kell oldani! Fel kell oldani először szerintem. Gyorsan átfutunk mindent. Nem tudom, hogy hol lehet. Valamelyik alatt lapul, az biztos. Ott van! Ott van! Lickety Swift. Menő! Ha már itt vagyunk, akkor nézzünk végig úgy nagyjából mindent. Bár az a helyzet, hogy nemrég nézegettük ezt szerintem. Na és akkor most az inventory. Seprű. Úristen, mi ez? Maradjunk ennél. Kis kosárka hátulra. Jó, hogy nem bevásárolni megyünk. Gyerekek, amúgy hova akar bennünket elvinni? Valahogy be kell menni a pálya alá. Valami pincébe akar bevinni? Valami föld alatti barlang? Vagy inkább így mondom. Föld alatti barlang. Hova visz ez? Meg erre? Úgy gyerekek, ez a... Jaj, már megint itt van ez a nagyja. De nem bírom ezt. Térképterem. Hol van a térképterem? Hát honnan tudjam? Ja, megnézzük. Térképterem. Térképterem. A fene. Titkos. Ott van! Megvan. Egyez gyerekek. Amúgy el kéne menni és eladni az összes létező felesleges cuccunkat. A térképteremet amúgy persze! Ezt nem tudni térképterem, nem ugrott be a térképterem.
Hát beszéljünk a banyában. Kezdj csókolom. Tessék mondani, mi a helyzet? I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Mi a fene? Mi a fene? Be kell menni az igazgatónak a szobájába. Most? How will I gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. Ó, nagyon szépen köszönöm neked a feliratkozásod. Hát a büdös bazinagy. Határozott tapsikat kívánok neked. Köszönöm szépen. Ja, értelek, Roberto. Anne is getting worse. If there is any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. Hoppá. Sebastian testvére egyre rosszabbul van. Revelio. Szegény. Beszélünk fügével. Ó, karácsony! Mi a fene? De vagány! Új, de jó! Az anyátokat! Ez az! Nagyon hangulatos, szép, nagyon jó. Hullahop karika. Kint milyen idő van? Tél van még, jó van gyerekek, jó van. Igen, Roberto, köszi. Persze. Igen, remélem, hogy nálad is. Itt is. Karácsonyfa. Nagyon jó. Jó, hogy itt változik. Bizonyos időközönként a világ, a térkép. Ilyet mész dolgozni. Hogy annyira nem. Hát akkor munkahelyet kell váltani, az a helyzet. Ez ennyit jelent. El kell mondani első körben. Én ezt javaslom. Ha nem haragszom meg. Tudok adni igazolást egyébként. Na gyere füge, hol vagy? Hónapot? Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lord Gok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lord Gok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. Elfelejtettem. She was doing research. Kicsoda? That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say.
She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. All right. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I've actually met Scrope, but I'm not sure he'll tell me. He's rather devoted to the Black family. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Hey. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. És most mi átalakulunk tényleg egyből? Nem akartam amúgy. Jézusom! Jesszus, Atya Úristen! How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. No. Now to find the headmaster's house elf. Ez menő. Jézusom. Ja, értelek, Roberto. Ja. Értelek. Professor, a moment of your time. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Kellish. Now, to determine which student gets this rather unenviable task. Mákoskuban nem volt még ilyen. Mi van veled? Nem volt még ilyen. Dehogy is. I haven't Ezt time most for csináljuk any of you at először. the moment. None at all. Move aside. If you must Erika nagyon benne van a consult szerepben my amúgy. secretaries or what have you. Now move along. What could the headmaster want? Igazgató, hogy sprintel. You call that a shine on those boots? Do better. Headmaster, here, what could he want? When I witnessed what passes for magic in these halls, I simply mourn for the future of the wizarding world. Professor, a word? Professor Black? Again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kagawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now.
The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Így van, kérem, tegye meg, jó ötlet, még pergament is tudok adni, ha szükségem van rá. Legyen az, tegyünk alá. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kagawa. Gyerünk tovább. What did we do to deserve him as a head? Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. I hope it's not about anything I've been doing. Mit csináltál, édeslányom? Mi? Na jó van, figyeltek, nem érek rá. Nézzenek oda, így szemtelenkednek. Szemtelenkednek a diákok. Maga? Mit keres itt? Ne illetéktelenkedjen itt. Tessék odébán. Maguk? I wonder almost daily why I accepted this appointment from the ministry. Tessék órára menni. Nem itt tracspartizni. Professor, I need to speak to you. Ó, bazd meg. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for Professor Fig. That ought to give Professor Fig some breathing room. Vagány. Nagyon vagány. Professor Black is happy with Scrope's performance as his house elf. There's no doubt in Scrope's mind. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone. Even Master himself. Hát... Félemlítsük meg, így van. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it.
Hát mit tudom én? Of course I remember. It's the Black family reigns. Is Master giving Scrope a test? Aha. But certainly I remember. It's still stronger together, no? Master has made Scrope laugh. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Ah, yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pure. There is another matter, Scrope. I confiscated this filthy diary from a student. It smells of squid and seawater. Oh, Apollonia's diary. That is quite a surprise, Master. What do you wish Scrope to do with this treasure? Rubbish. Whatever you wish, Scrope. It's your treasure. Now, off with you. Ahem! Attention, students! I hereby decree that the Great Hall be forthwith decorated in the stunning banners of Slytherin. I shall be taking no questions at this time. Or ever. Atya úristen! Ajajajajajajaj. Szia Kalbi, szervusz! Made it just in time. It's wearing off. Csönd már! Nyugi! Nyugi! Fig was right. Na! I can't believe it worked. A büdös életben azért nehéz szülés volt, de megtudtuk végül, hogy mi a jelszó. Toujours pure. Rúgd fel ezt a vért és egyből elmondja. Jogos. Mi a helyzet, Kalmi? Hogy vagy? Szia Sophisticated, szervusz. Van, hát ilyen gépi fordítás, Kalmi. De nagyon, nagyon jó. Szerintem nagyon jó. Piszok jó. Belépés az igazgatói irodába! Ujjjjjjjjjjj! Izgalmas. Izgalmas. Mi van az igazgatói szobában, gyerekek, de ha lebukunk... Nem bukhatunk le. Semmiféleképpen nem szabad lebukni. Igen. Ha nem vagy Potter van, hagyjad be, nem fog tetszeni. Hát figyelj, ez a Harry Potter előtt játszódik, tehát hogy... De nem... Szerintetek számít? Kell Harry Potter fannak lenni? Ahhoz, hogy ezzel a játékkal bárki is elkezdjen játszani? Hát örülök. Köszi hamutartó, örülök, hogy ezt mondod egyébként. Szerintem sem kell. Hát egy ilyen 150-200... Hogy is van? Egy ilyen 100, legalább 100 évvel korábban játszódik ez a történet. De amúgy a filmet is, filmhez is szerintem lehet, hogy kedvet kapnál. Egyedül annyi probléma van jelenleg ezzel a játékkal, hogy az optimalizáció nem a legjobb. Szóval én ma úgy veszem észre, hogy úgy, mint hogyha talán javult volna. Mintha, de rengeteg akadás van. Több, mint volt, de valahogy úgy összességében mégis mintha jobban. Na most ez egy elég ellentmondásos, de...
Jobb, de mégse. De úgy összességében mégis jobb. Ennyi. Revelio. Hát kicseszett jó hangulata van ennek a játéknak, baromi a jó. És hát hogyha tetszik hangulat, hát akkor az már fél siker. Ennyire fent van az igaz. Megvan! Hát persze, itt már voltunk, gyerekek! Emlékezzetek csak vissza! Ó, na most ide bemegyünk. Hát már tudjuk! Ugye mi már kiképeztük magunkat, tudunk zárakat feltörni. Ja, értelek van. Hát... Revelio. Az érvekre kíváncsi lennék egyébként. Hogy ilyen elrettentő dolog volt beleírva abba a cikkbe. Hát a szokásos igazából, tehát hogy... Manapság már igazából... Revelio. Semmi se politikamentes igazából. Ez a játék se. Az? The gargoyle. That's where I need to speak the password. Többet erről nem hiszem, hogy beszélni kell. Toujours pure. És igen, idáig jutottunk múltkor. Akkor nem tudtuk, hogy ide hogyan lehet felmenni, és akkor abban maradtunk, hogy na majd ide valamikor, valamelyik küldetéssel. Valamelyik küldetésre ide feljövünk. Tényleg. Revelio. Fú, menj már, hát ez gyerekek Dumbledore-nak a szobája. Hát ez 100%-ig baszki. Ugye? It's good to see you. Ez így van. Thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. What can I expect to find in the book? A story. I cannot say more. You may recognize some elements of it, as I was inspired by a tale with which many wizarding children are familiar. Sorozat, abban is azért annak eléggé ilyen ura dolgok. Melynek ugye meg kell felelnie már egy filmnek. Nem csak egy filmnek, egy játéknak is ugye meg kell felelnie. Ami... igazából úgy... I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? Revelio. Nyugodjon már meg. Mik van? Elmegyünk mindenhova. Revelio. That must be the pedestal. Bassza meg. Azt akartam amúgy mondani, hogy lehet, hogy Sebastianos küldetést kellett volna megcsinálni első körben. Mert Sebastiantól lehet, hogy Professor Fitzgerald, tanultunk volna egy új varázslatot. Amit most... Here. In this place, you may call me Nina. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as
they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. I should have run when I could. I'd be free by now. They're gone. For now. I need to get out of here. Where could Neve be? I need to time this just right. Jaj, gyerekek, az határeset volt nagyon. I see. A staircase straight ahead. Ez bármi van, bassz fel egy napszemüveget, rúg ki a gázt padlóig, rúg ki a kurva anyát, hajoljon a lemez. A kompresszor úgyis jobban szív, mint bármelyik csajod. Ez jó meg van csinálva, nagyon ez a küldetés. Fiamat tesz. Nagyon határozott belépő. Köszönöm szépen az ajándékfeliratkozást. Köszi szépen. Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Menni kéne, nem? Esetleg. A halál sötét kocs pálya. Létra gondolom. Nem létra? De létra, nem létra. Létra. De nem létra? De létra. Nem létra? De. I'd best move while I can. Neve must be here somewhere. Too many. I must cross this road as fast as I can. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Nyugi. Akarsz elfut? Ja, Robert. Na ennyi, hát ez már egész jó kalmi, hát nekem is ilyen volt a játék. Jézus, hogy Isten. Nothing this way, but more danger. I need to turn back. There's no getting past them that way. És hova menjünk, baszki? Oda meg! Ide be! Doorway looks like the only safe way forward. Closed tight. No way but forward, I suppose. Oda föl! Oda föl!
Now's my chance. Menjünk már, menjünk már. Baszki. That's the way forward. Jöttünk? Meg bizony. Titokzatos köpeny. Miss me. I think I'm invisible. Hoppá! Mi? Ez a Harry Potter köpenye? Erre kell venni egyet? Nem, biztos, hogy nem. Teljesen láthatatlan vagyok most, vajon? Teljesen láthatatlan? They can't see me at all. I can get closer to them. Jó, azért nem fogjuk ezt most tesztelgetni. Harry Potter köpenye. This is the way forward. Zseniális. Now where are you, Neve? Jöjj, Ender. Hát ne haragudj, van ez. Nagyon rossz volt. You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Az Voldemort pálcája, baszki, nem? Hát hasonlít rá, mocskosul. I've never felt such power. Aha, itt már vannak képességeim, de csak... Igen, azért nem minden képesség áll rendelkezésünkre. Atyavilág. Mint fos a libán. Revelio. Descendo. Depulso. Bombarda. Defender. Depulso. Potato. Stupid. Depulso. Descendo. Stupid. Stupid. Defender. Stupid. Depulso. Én vagyok Voldemort. Fenekéből előjött a vadállat, gyerekek. Előbizony. Most Ferike nagyon erősnek érzi magát. Ferike egy vadállattá változott.
egyet! Na még egyet! A kurva anyját! Mi van? Ha megint! Kettő troll! Hát meg a... Bombarda! Depulsor! Azt a kurva. Bombarda! Descendo! Depulsor! Defender! Bombarda! Depulsor! Bombarda! Defender! Potato! Bombarda! Depulsor! Bombarda! Defender! Nagyon sokan vannak, hogy... Bombarda! Ha! Bombarda! Őrült vagy. Depulsor! Descendo! Defender! Depulsor! Bombarda! Rebellion! Na azért. Jó van. Hát azért gyerekek, egyre kevesebb az életerő növelő italunk. Erike, hol vagyunk? Stone. This must be for me. You are far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. I can't believe she's... Oh, poor Neve. We won't be the same without her. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Gaben, igen, így van. Remember that as you witness my memory.
Isadora, what you did for your father was remarkable. Well, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong hands. You saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. De most ezzel mi a gond amúgy, hogy elveszi a fájdalmait a... azon annak az embernek, aki ez egy jó gesztus, nem? Vagy nem látom ezt át most valamiért, úgy érzem. Baszki, ez olyan, hogy neked fáj valamid, lelki bajod van, valami úgy mentálisan csesztet, mit tudom, megcsalt az asszony, én meg azt mondom neked, hogy Avada Kedavra! És akkor hopp! Megszüntetem ezt a problémád. Megszüntetem. Mi ezzel a baj? Mi ezzel a baj? Nem figyeltem eléggé valamire? Lehet. Lehet. Jó, nyilván meghaltál az Avada Kedavrától, de hát most nem jutott eszembe más. Is it true? Kicsoda? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed, was Isadora inhaling painful emotions? She was. I was amazed to see that it seemed to give her some sort of power, and that she could harness it. But how? I worry that you seem more intrigued than repulsed. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. Tehát erőt nyert ezekből. As she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. Tehát elvette másnak a fájdalmát, és abból ő erőt szerzett. Konkrétan. In goblin silver. Erről van szó. Repositories. Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet,
I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Na, hát akkor gyerekek, ez is megvan. Nagyon jó. Megint előrébb vagyunk egyen. Teljesítsd a főküldetéseket 14-ből 9. Hát akkor még 5 főküldetés van. Valójában? 5! 5! Hát ez sok! 5! Atya úristen! De nem sok. 9-et csináltunk meg eddig. Ja, megyünk öreg, ne aggódj, jövünk, megyünk, ó, nagyon jövünk. Találkozunk Poppyval a tiltott erdőben. A zsarolás alapja. Fú, Natika. Ezt nem szívesen csinálnám meg, hanem vagy Imperio. Kaptam egy bagyot Sebastiántól, amiben azt írja, hogy van egy nyom az erekjéhez, ami segíthet ennen. Tehát a testvérén. Hoppácska, Imperio. Az megnézzük. Mindjárt megnézzük, az milyen varázslat pontosan. Az sötét művészet lesz, az biztos. Az Imperióval irányításod alatt álló ellenség minden egyes sikeres csapással megátkoz más célpontokat. Hoho! Aztaku! Oké. Jó. Jó. Ja, de várjál, nem ez. Nem, várjál, nem olyan biztos. Lehet, hogy ezt a bónuszt adja ez majd. Nem tudja önmagában ez a képesség. Ja, igen. Ja, igen. Magunk mellé állítjuk az illetőt. Ja. Hát... nem rossz, igazából nem rossz. Nem rossz. Tanuljuk ezt meg. És ez a küldetés, ez kell a bombarda, az már megvan, régóta. Vásároljon seprű fejlesztést! Ó, na gyerekek, akkor. Hát akkor szerintem az lesz az első, amit kipöckölünk. Veszélydíjkkel. X. Szerintem legyen akkor az első a dík. Legyen a dík azért, mert mindenhogy föl kell menni a szükségszobájába. Ha már felmegyünk, akkor beszéljünk egyet vele. Meg fel kell fedezni itt egy-két dolgot. Mi a szafu? Ja, meg hát akkor már nézzük meg az állatokat, persze. Jaj, hát hogyne. Jó, na mindjárt. Jövök. Na, bizony van gyerekek, hol vagytok? Szülünk. Jó. Oké, hol a táska? Figyeljetek ide gyerekek. Kapsz egy simogatást. Te is aranybogaram. Ja igen, amúgy téged viszlek, jó? Mármint, hogy... így. Igen. Professor Howell will never believe this. Téged is viszlek. Pénzt csinálunk belőle. Csak azért, hogy legyen. Igazából ezek után a tollat összesen kell szedni, mert már annyi van belőle, hogy
erre már nincs szükség. Ugyan vannak itt az állatok? 3 férőhely van. Aha. Igazából a szabadon lévő állatot... Ja nem, őt meg kell hagyni. Őt meg kell hagyni, mert lényegében ő ejti teherbe ezeket a madarakat. Ha máshogy nem jutott eszembe. Kinek mondják? Jó, mindegy. Érti mindenki. Hogy már itt ragozzuk ezt. Elhintette a magvait. Hogy lehet, hogy én csinálok valamit rosszul, de ezt a tesztrál kereskedés... Hát szerintem meg lehetett volna csinálni részletesebben, nem? Nem, hogy tesztrál kereskedés, hanem hogy állatkereskedést. Meg lehetett volna csinálni jobban. Öt. Vihetjük. Ide kis barátom. Kapsz egy ilyet. Így egyél egyet. Azért megetetjük. Úgy van, úgy van, úgy van. Persze, okos vagy nagyon. Jó van, na. Gyere ide. Nehogy már. Hát nehogy már itt szabadon garázdálkodjon. Hol a másik? A életbe ide kell varázsolnom. Na. Szőröstül, bőröstül. Everything's all right now. Be a batyúba, az hadd szóljon. Dick has some exciting news. Igen, Felike nem szarozik, ő zsebre vágja. Na! Gyerekek! Megjött apátok. Remélem jó vagytok. Hogy ő most eszik. Te is egyél akkor. Kapsz egy simogatást. Na nyugodjál meg, jó van, jó van. Áj, de ügyes gyerek vagy, nagyon jó, de büszke vagyok rád, nagyon jó. Te mit keresel itt? De mindjárt fölrúglak. Te egy megtűrt ember vagy itt. Tudod mit? El is adlak. Nem azt akartam, bazd meg. Á, mindegy, most akkor ez lesz. Jó van, most már akkor. Hogy gyere te is. Revelio. Őt is levisszük. Illetve ő nem hipogriff, úgyhogy őt ki kéne rakni. Ő még jól jön nekünk szerintem. Ő valamit tud. Á, igen, ez valami speciális toll. Igen. Meg vagyunk most vajon? Ha még utód. Mi az, hogy magas szárnyú? Öreg már? Vagy mi? Megidézzük. Így, jó van gyerek, jó van, nagyon ügyes vagy, húha. Ez igen. Így van, Sophie. Állatokról jut eszembe, valahol olvastam, hogy a kis állatok soha nem nőnek fel. Hát igen. Ez így egy picit gagyi. Igen. Ezt jó tudni amúgy. Mert már volt az bennem, hogy lehet, hogy várni kellene. Egy-két utóddal. Hogy milyen, amikor ők felnőnek.
De hát akkor így nem várunk. Jó. Szépen begyűjtjük. Így. Őt is. Mehetünk. Ennyi. Több nem kell. Na mi van, Dick? Mondjad, apukám. Hello, Deke. Professor Weasley said you had an idea. Indeed, Deke does. Deke knows that you want to learn about all sorts of beasts. And Deke recently heard rumors of a phoenix nest in a nearby mountain. A phoenix nest? I wonder if it belongs to the phoenix gnat he mentioned. The one Harlow and the poacher pack are after. Deke would not doubt it. If Deke has heard of it, surely the nasty poachers have as well. Which means it could be in danger. Well, I'd better go and rescue it, hadn't I? Deke thinks so. So majestic a beast should not fall into such vile hands. Deke is not sure why, but Deke feels that saying a phoenix might help to make amends for what happened with Deke's prior master. Deke hopes that you are able to find the phoenix and bring it to the room where it will be safe. Nyugi, de figyelj ide, Dick, mire visszajövök, addigra egy kicsikét pofosz ki nekem itt a kérót, jó? Bővítsed ki egy kicsikét, itt nyissál nekem egy új szobát, ott is egyet, jó van? Léci, köszi, jó van, jó van. Na várjatok. Megnézzük, hogy van-e olyan dolog, amit el lehetne adni. Hát bőven van. Arra is kíváncsi vagyok, hogy van-e erősebb cucc, amit magunkra lehetne tenni. Ne. Jó, rendben, akkor... Ja, most ő. Legyen az, nem, hogy bemegyünk a városba, eladjuk a dolgainkat, és megvásároljuk az új seprűfejlesztést, és akkor így még gyorsabbak tudunk lenni akár. És hát a seprű, az nagyon fontos dolog. Gyerekek! Karácsonyi köntös a városban is. Jól néz ki, aranyos, jó van, gyerekek. Na, passza. Szevasz, jöttem a seprűbért. 4000! Olyan fejlesztés, amely jelentősen növeli a seprű gyorsulását és sebességét. Tehát jelentősen, srácok, jelentősen. Mi a fene? Ez az úgy elég jó hangzik. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Thanks for stopping by. You're all set with the new upgrade. I can't wait to hear what you think. This may sound presumptuous, but... You'd like me to report back with even more flight details. You know me well. I feel I'm almost there. I just think I can improve broom flight a bit more. Miss Ray's is running a time trial at the South Coast course. Not ideal, really, what with rumours of Ranrock's lot and Ashwinders infiltrating the place. However, if you're flying high above them, you should be all right, I think. Jó. I'm not worried. Ez jó, ez fontos. A seprű a legfontosabb. I hope you are able to complete these trials. I have a feeling this final upgrade is going to be a sweeping success. Do be careful, of course. I shall look forward to hearing from you soon. I look forward to our next meeting. Imeldával kell találkozni, nagyon jó. Test out my new upgrade on the way. Kipróbáljuk út közben. 5000! Micsoda? Hova kell venni, baszki? Az nagyon télen van akkor.
Akkor teleportálunk. Az a biztos. Napszemüveget, rúg ki a gázt padlóig, rúg ki Mi? a kurvanyát, hajoljon a lemez. Ide? A kompresszorod úgyis jobban szív, mint bármelyik csajod. De hát én ide múltkor nem tudtam bejönni. Jó, szerintem ezt így engedjük el, nem? Vagy... De nem amúgy, tehát Sebastiannal is például itt kell találkozni, akkor lehet, hogy már ott át lehet menni? Tomi, nagyon szépen köszönöm neked az 1 évet. Szervusz is. Azért egy tapsot kívánok neked, köszönöm szépen. Köszönöm. Ez érdekesnek tűnik. Milyen küldetések vannak még? Jó, nézzük meg akkor ezt a Phoenixet. Ez még nagyon jó hangzik. Jó, hogy vannak ilyen mellékküldetések amúgy, ami érdekes. Tehát, hogy így nagyon érdekes. Na nézzük, mit megy a seprű. Jelentősen. Állatokat baszki el kellett volna adni. Most már nem megyek vissza, Róka. Hát miért nem előbb szóltál? Róka. És ez volt, így van, 4000 arany. Jól látsztak. Hát igen, Róka. Ha szóltál volna... Teljesen máshogy alakultak volna itt a dolgok. De nem baj, egyébként nem is akartam őket eladni. Eladhattuk volna őket valójában. Az a helyzet, hogy rengeteg állat elfér a táskánkba. Tényleg nagyon sok. És úgy vagyok vele, hogy mindig amikor otthon vagyunk, a szükség szobájánál, akkor majd... Mi? Hát de hogy az anyádba megyek akkor oda be? Nem értem. Menjünk itt a fal mentén. Nem létezik, hogy seprűvel oda nem lehet bemenni. Működnie kell. Közben óriási turbulenciába kerültünk. Oda néz. Rángatja a seprűben, baszki a szél. Na? Alakul. Erre esetleg. Már voltunk egyszer. Egy tábor, amit takarítottunk. Jából. Ez fura. Phoenix! Nem Phoenix! Hippogriff! Hippogriff. Nagyon szuper. Itt van alattunk egy barlang, és a küldetés az, hogy keresd meg a barlangot. És itt mindig a barlang segítségével lehet majd átjutni a túloldalra? Elcsináld. Jó, tehát akkor itt tuti, hogy a barlang kell. Fordulunk. Már szerintem mi itt már voltunk. És ugyanezzel próbálkoztunk, hogy ott a barlang és majd az átvisz. Itt alattunk. Ez. Az ki.
Légörvény, légörvény, Ferike, légörvény! Fogyasztani? Most. Mi? Bombarda! Glacius! Bombarda! Revelio! Glacius! Valamilyen trükk kell ide szerintem. Depulso, Accio, Confringo, Defendo, Bombarda, Expelliarmus. Incendio. Hát ha az ellenkezője kell. De szerintem... Arresto momentum. Glacius. Arresto momentum. Glacius. Arresto momentum. Ha? Defendo. Bombarda. Ezt nem kellett volna rávernem, baszki. Glacius. Nem nyílik ki! Ne! Kurva életbe! Ne már! Megállítottam az időt. Gyerekek, ilyen nincs. De megbántam, ígérem, tényleg megbántam. Arresto momentum. Ha meg. Glacius. Most ilyenkor mi van? Jó, elmegyünk, visszajövünk. Teszünk itt egy kört.